Egy műsor, amelyet a Föld valamennyi mágusa eltüntetne, ha tudna. Az állarcos mágus visszatért a sötétből, hogy megfejtse a legnagyobb rejtélyeket. Tanúi lehetnek az elővarázsoló trükkök leleplezésének, a lélegzet elállító szabadulásoknak, a gravitáció legyőzésének, a hihetetlen eltűnéseknek, a varázslatos mozdulatoknak és a lehetetlen illúzióknak. Nem létezik túl híres mágus. Nem létezik túl nagy trükk. Nincs több féltve őrzött titok. A szemfényvesztők kulisszatitkait leleplezzük műsorunkban. Nagy mágusok kulisszatitkai. Ma este az állarcos mágus felhúzza a függönyt, és újabb döbbenetes titkokat fed fel. Egy gyönyörű lányt átjuttat egy lezárt hordóból egy másikba. Lebegtet egy szépséges hölgyet, majd eltünteti. Csodás nők csoportját varázsolja elő a semmiből. És jönnek a trükkök, amelyek híressé tették az illúzionistákat. Átjuttat egy kártyát egy üveglapon, és milliók szeme láttára 18 halálos percen át életben marad a víz alatt. Mindez és sok más azonnal a nagy mágusok kulisszatitkaiban. Az első műsorszám során a mágus egy klasszikus trükköt mutat be. Ez még Houdini korából való, amikor szinte minden színházban bűvészek léptek fel filmvetítés helyett. A szám eredeti címe Át egy tűfokán. 2 tömör tölgyfahordót használnak, mindkettő erős, guruló állványon áll. Hamarosan a céltábla szerepe is kiderül. A mágus 2 segítője acélrudakat hoz. A mágus kézbe vesz egyet, hogy megmutassa, tömöranyag. Majd az egyik üres hordó elé csúsztatja. Ugyanígy tesz a következővel. Majd a következővel. Láthatjuk, hogy a rudak ketrecszerű rácsot alkotnak a hordó előtt. Következik az utolsó. A rúd tömör, áthatolhatatlan. Elkészült a ketrec. Lássuk most a második hordót, és egy újabb gyönyörű segítőt. Bájos. A lány az üres hordóhoz lép, és bemászik. Így még bájosabb. Egy hordónyi bűbáj. Most következik a céltábla. A 2 segéd megfordítja a hordót és a lányt, hogy a mágus az acéllapon lévő céltáblát hátulra helyezhesse. A hordó lezárva. Belép egy újabb segéd egy másik céltáblával. Ne feledjék, tömör acéllap. A lány integet, majd a mágus bezárja őt az acéllappal. Nem lehet kényelmes, de a lány volt már érdekesebb helyzetekben is. A hordókat rögzítik egymással szemben. A baloldaliban van a lány,
A jobb oldali üres, de lezárják az acélrudak. A segédek körbefordítják a hordókat, hogy láthassuk, nincs csalás a trükkben. A baloldali hordón lévő lyukban láthatjuk a lány ujjait. A varázsló meglepi valamivel. Egy vörös selyemkendővel. A lány elveszi, majd a kendő azonnal feltűnik a másik hordó tetejénél. A lehetetlen mégis ott van, ahogyan a lány ujjai is. Ezt alaposabban meg kell vizsgálnunk. A hordókat szétválasztják. És a lány ott van a rács mögött. Mint egy bájos cica a ketrecben. De hogy jutott be oda? Hogyan juttatta át a mágus a segédjét egyik hordóból a másikba, az acéllapon és tömör rudakon keresztül, hogy a lehetetlent megcáfolva azonnal feltűnjön? Lássuk a titkot. A szám elején, mielőtt a lyukba csúsztatja, a mágus bemutatja, hogy a rúd tömör és nem alakítottak rajta. Figyeljék meg, hogy a következőnél ezt kihagyja. Ez az első titok. A rúd közepén és két másik ponton rugók vannak, amiktől hajlíthatóvá válik. Ahogy elhelyezi a rudat, középen fogja meg. Eltakarja a vágást, és megelőzi, hogy a rúd közben meghajoljon. A két középső rúd ilyen megoldással készült, így szétnyithatók, és a lány átfér közöttük. Azt már tudjuk, hogyan jut át a rácson, de mi van a tömör fém céltáblával, ami a másik hordóba zárja? A céltábla trükkös tervezése újabb titkot fed fel. Ahogy látják, egy kört vágtak a tábla közepén. A piros-fehér tábla közepét mágnesek rögzítik a helyére. Látható, hogy a lap könnyedén leválik a hordó belsejében. Amíg a közönség figyelmét elterelik a segédek, azaz a hordó, amit a segédek körbefordítanak, a bezárt lány leveszi a mágneses lemezt, és először a lábát dugja át a rugós rácsok között. Ehhez gyakorlat és egy eltökélt segéd szükséges. Ebből a nézőpontból látható, ahogy átjut az egyik hordóból a másikba. Szűkös a hely, de a ruháját elnézve már hozzászokott. Amint átér, várja a kendőt, ami elengedhetetlen a gyorsaság illúziójához. Emlékeznek, ahogy eltűnt az egyik lyukban, és szinte azonnal feltűnt a másiknál? Megmutatjuk, hogy lehetett ilyen gyors. Két kendővel dolgoznak. A szám előtt a lány elrejtette az egyiket a szűk ruhája alatt. Mi nem láttuk, de végig nála volt. Mikor a mágus átadta neki a kendőt, ő már készenlétben állt a másikkal, hogy azonnal felmutathassa. Ez azt a meggyőző látszatot kelti, hogy ugyanaz a kendő került egyik helyről a másikra, szemvillanásnyi idő alatt. Majd gyorsan visszahelyezi a fémlemez mágneses közepét, és míg a mágus szétválasztja a hordókat, átrakja a kendőjét egy lyukon az első hordóba. A két hordó szétvált, és ő látszólag áthatolt a fémlemezen és az acélrudakon. Egy látványos, klasszikus trükk. Most már ismerik a titkát. A nagymágusok kulisszatitkai folytatásában. Megdöbbentő mutatvány, amiben egy kártyalap áthatol az üvegen. Egy lebegő lány, aki felszívódik a levegőben. Gyönyörű nők tűnnek fel egy pillanat alatt. Majd megtudjuk, hogyan marad életben a mágus a víz alatt. Dönt világcsúcsot, és játsza ki a halált egy tévéadásban. Mindez és sok más a nagymágusok kulisszatitkaiban. Ezt a trükköt Harry Houdini mutatta be. Egyik változatát egy róla készült filmben is láthattuk. A varázsló egy üres asztalt és egy fekete kendőt mutat. A kendő makulátlan, hibátlan, és nincsenek rajta zsebek sem. Hosszadalmasan bizonyítja, hogy a kendő sértetlen.
Kis varázsmozdulatokat végez a levegőben. Majd a karjára teríti a kendőt. Mintha valami feltűnt volna a kendő alatt. Az asztalra helyezi, és íme. Egy nagy üvegtál, élő aranyhalakkal. Hihetetlen. De hogyan varázsolt elő a semmiből egy üvegtálat halakkal, ahogyan Houdini? Íme a titok. Először is megmutatja, hogy ez egy átlagos kendő. Ez így igaz. Amikor a karjára teríti, úgy tűnik, hirtelen feltűnik a tál. Ebből a szögből látható, hogy épp csak ráteríti a kendőt a karjára, és úgy tesz, mintha feltűnne valami. De ha az üvegtál nem volt ott, hogy került oda? Ezt a titkot maga az asztal rejti. A kerek terítő alatt rejtőzik a tál. Még előről csak üres asztalnak tűnik, hátulról látható, hogy a tálat maga a terítő takarja. Mikor először látjuk az asztalt, nem gyanítunk semmi szokatlant. A mágus gyorsan eltereli a figyelmünket az asztalról a kendőre. De az asztalnak más titka is van. Az üvegtál alatt egy másik terítő rejtőzik, amit egy zsinór tart felhúzva. Egy mozdulat, és a másik terítő felhúzódik az asztallapig. A zsinórt pedig a nehéz üvegtál rögzíti. Ahogy az fentről látható is. A mágus a hamis terítőt a tálra borítja, úgy, hogy az alsó terítőt is eltakarja. Mikor eltakarja az asztalt, felemeli a tálat, ami elengedi a zsinort, és a terítő aláhull. Eltünteti a hamis terítőt, és felfedi az üvegtálat. Mivel a terítő pontosan akkora, mint a hamis, ami a tálat takarta, úgy látszik, az asztal nem változik. Látják? Ugyanaz a méret. De mit kezd a mágus a hamis terítővel? Hátulról láthatják, hogy egyszerűen a kendő alá gyűri és a földre hajítja. A közönség ügyet sem vet rá. Aranyhalas meglepetés, épp ahogy Houdini csinálta. Mágusunk most egy valóban lehetetlen trükköt mutat be, amit utcai illúzionisták adtak elő a tévében. Általában a tömegből választanak egy nézőt, de a mágus egy segédjét használja. Nem csodálom. Úgy tűnik, mindenre készen áll. A mágus bemutat egy hétköznapi kártyapaklit, és kiteríti a lány előtt. Megkéri, hogy válassza ki bármelyik lapot, úgy, hogy ájt mond, miközben ő pörgeti a lapokat. Áj! Íme a választott kártya. Treff király a szépség királynőnek. A lapot a pakli aljára helyezi, míg a mágus eltakarja a szemét. Megkeveri a lapokat, így lehetetlenné téve, hogy megtalálja a lányét. Majd egy üveglapnak hajítja a paklit. Bámulatos módon az egyik lap az üveghez tapadt. Nézzék csak, a Treff király. Egy pillanat, hisz az üveg túloldalán van. Nem elég, hogy megvan a kártya. A mágus segítségével áthatolt az üveglapon, aki most belép a helyiségbe és leveszi a lány lapját az üveg belsejéről. Nos, ez valóban bámulatos trükk. És elég hitelessé teszi az illúzionistákat ahhoz, hogy ilyen lányokat szedjenek fel. Tudnom kell a titkát. Hogyan juttatja át az üvegen a mágus a választott lapot a néző szeme láttára? Íme a titka. A mágus mutat egy paklit az önkéntesnek, és megkéri, hogy válasszon egy lapot. Az első titok, hogy a lapot nem véletlenül választották. Kezdés előtt a mágus egy ollóval levágta egy lap tetejét. Ez a kártya lesz a jelző. Mivel fél centivel rövidebb a többi lapnál, könnyű megtalálni.
Az elé a lap elé helyezi, amit a lány választ majd. Ez esetben a treff király elé. Amikor átpörgeti a paklit a lány előtt, a jelző segít megállni a treff királynál. Látják? A rés, amit a rövidebb lap hagy, megállítja a paklit az előre kiválasztott királynál. Egyszerű és biztonságos módszer, hogy az általa akart lapot válasszák ki. Már tudjuk, hogy a mágus választotta a treff királyt, de hogyan juttatta át az üveglapon? Az első fontos titok, hogy a lány biztosan az adott lapot válassza. Jöhet a következő. A szám előtt a mágus fogott egy plusz treff királyt. Az egyiket a rövid jelzőlap mögé helyezte. A másikat átadta egy segédnek, aki elrejtőzött az üveg túloldalán. Íme a segéd, és így bújik el. A következő titok, ez a kis pohár viasz. Egy kis gömbnyi ragasztóként szolgál, hogy a kártyalap az üveghez tapadjon. Ahogy az önkéntes visszahelyezi a lapját a pakliba, a mágus néhány pillanatra elvonja a figyelmét. A segéd ekkor ragasztja a második lapot az üvegre. Majd a mágus odahajítja a paklit, ahová a segéd a lapot ragasztotta. Ebből a szögből jól láthatjuk, hogy már a helyén van, mielőtt a mágus odadobja a paklit. Felülről látható a segéd időzítése, miközben a mágus magára vonja az önkéntes figyelmét, amíg a pakli az üvegnek csapódik. A hihetetlen üvegen áthatoló kártya nem is olyan hihetetlen, ha ismerik a titkot. Hamarosan következik! Egy gyönyörű lány lebeg, majd hirtelen köddé válik. Szépséges lányok serege bukkan elő a semmiből. Végül a mágus megkísérli kijátszani a halált, és megpróbál megdönteni egy világcsúcsot, mielőtt megfullad. Megtudhatják, hogy csinálja. A nagy mágusok kulisszatitkai hamarosan folytatódik. A mágus most egy olyan trükköt mutat be, ami 1902 óta ejti ámulatba a közönséget. Az előadáshoz szüksége lesz elbűvölő segédei asszisztálására. Egy itt is van. Ahogy mindig, igazán odaadó. És itt jön további kettő. Ők is ugyanilyen megnyerőek. A mágus megbűvöli segédjét, aki azonnal akcióra kész. A másik kettő lehúz egy nagy terítőt egy padról, hogy a lány leülhessen. Felemelik a lepedőt, miközben ő hátradől és hosszában lefekszik a padra. Letakarják a lepellel, és félreállnak, míg a mágus tovább bűvöli a lányt. Nézzék! A hölgy felemelkedik. Egyre magasabban úszik a levegőben. Mágusunk többször elhúzza karját alatta, hogy bizonyítsa, a lányt semmi nem tartja. Fogja a leplet és a lány eltűnt. Varázslatos módon köddé vált. Most már tudják, miért nevezik klasszikusnak a trükköt. Vajon hogyan érte el a mágus, hogy a segéd felemelkedjen, majd nyom nélkül eltűnjön? Íme a titok. Amikor a lány belép, a mágus megbűvöli őt. Ezután a hölgy elfoglalja helyét a padon. Persze a varázslat nem valódi, és a pad sem hétköznapi. Ügyesen elrejtett, rugalmas lapok találhatók rajta, a pad tetejében megegyező anyagból. Egy titkos alsórekeszt rejtenek, ami elég nagy ahhoz, hogy a lány kényelmesen elférjen benne. Látjuk, hogy leül a padra, majd a két másik segéd felemeli a lepedőt. Ahogy eltűnik szem elől, a lány gyorsan a rekeszbe csúszik és lezárja a rugalmas nyílást.
Fentről láthatjuk, milyen gyorsan elfoglalja a rejtek helyét. De ha a padban rejtőzik, miért tűnik mégis úgy, hogy ott fekszik és a lepedőt takarja? A pad mögé egy drótból készült vázat rejtettek. Az alakja megegyezik a fekvő lányéval. Ez a váz veszi át a segéd helyét, és észrevehetetlen marad a lepel alatt. A váz fejéhez és lábához nagyon vékony fekete zsinórokat rögzítettek. És mindet egy magasban rejtőző csörlőrendszerhez kötötték, ami persze egy színpad mögött álló segédhez vezet. Szép! Amikor a leplet felemelik, a fekvő segéd elrejtőzik, az asszisztens pedig meghúzza a kötelet. Ezzel felemeli a vázat, ami átveszi a segéd helyét, aki elvileg a padon fekszik. A lepel miatt senki nem sejti a csalást. Mikor a mágus látszólag felemeli a segédjét, valójában a test alakú váz emelkedik fel a vékony fekete zsinóroknál fogva. A zsinórokat még így hátulról is nehéz észrevenni. Fentről láthatjuk, ahogy a csörlő megemeli a vázat is. De ha a váz ott lóg a levegőben, hogyan tünteti el a mágus, amikor lerántja a leplet? Íme egy újabb titok. Mikor a leplet lerántják, a vázat még magasabbra húzzák. A pontos fényjáték és a kamera mozgásának időzítése elrejti a vázat a szemünk elől. Ebből a szögből látszik, ahogy mozog. Egy lányt lebegtetni és eltüntetni egyszerű. Most, hogy már tudjuk a titkát. A következőkben a mágus szépségek seregét varázsolja elő a semmiből. Majd megpróbál megdönteni egy életveszélyes világrekordot úgy, hogy ne végezze hullámsírban. Nem fogják elhinni a trükkjét, de megtudhatják, amikor a nagy mágusok kulisszatitkai folytatódik. A mágus most egy üres emelvény segítségével ad elő egy trükköt. Láthatjuk, hogy semmi nincs mögötte, felette vagy alatta. Fura módon a számai mindig érdekesebbek, ha van női segítője is. Nos, meg kell elégednünk azzal, amink van, ha csak a mágus nem segít egy varázslattal. Behívja a fiúkat, hogy tartsanak egy nagy leplet az emelvény elé. Lássuk, mi történik. Csupán néhány híres varázsmozdulat, és a földre parancsolja a leplet. Íme! Éppen erre vártunk. Egy szép lányra. Jó módszer, hogy ragyogóbbá tegyünk egy raktárt. A lepel újra a magasban. Még egyszer próbálkozik. Hamarosan megtudjuk, varázskeze van-e. Igen! Ez a trükk tetszik a közönségnek. És egy hosszú felvétel a lányról. Csak hogy tudjuk, valódi. Ha nem lenne az, ez sikerülhetne? A mágus profi, de nem annyira. A lepel újra fent. Lássuk a bűvös harmadikat. Következik még néhány varázsmozdulat. És itt is van. A harmadik nem csak bűvös, de elbűvölő is. Ez történik, ha piedesztálra emeljük a nőket. Az eredmény elképesztő. De hogyan varázsolt elő mágusunk 3 gyönyörű nőt a semmiből, hogy az ölébe kapja őket? A titok a fiúktól kapott segítségben rejlik. A színpad mögött egész kis hadsereg egy bonyolult szerkezettel segít végrehajtani a trükköt. Ahogy felemelkedik a lepel, a titkos csapat akcióba lendül. Ez a kézi működtetésű lift emeli egy aknán át a nőket a piedesztálra. De az oszlop nagyon keskenynek tűnik. Viszont egy újabb titkot rejt.
Egy kar egy szerkezetet működtet, ami kitágítja az oszlopot, hogy a lányok átférjenek rajta. Nézzék ezt az alakot. Szemből az oszlop kereknek tűnik, de oldalról láthatják, hogyan lesz 3-szor szélesebb. És amint ez megtörtént, a lányokat a nyíláson át az emelvényre juttatják. Oldalra fordulva emelkednek fel. Ha felértek, a közönség felé fordulnak, és a lábukkal lecsukják a rejtett ajtót, pillanatokkal azelőtt, hogy a lepel leereszkedik. Amint az első lányt lesegítik az emelvényről, a színpad alatt egy második is belép a hevenyészet liftbe. Ahogy a lepel felemelkedik, a segéd feláll és felkészül a gyors menetre. 2 férfi megragadja az acélkábelt, és a padló felé dőlnek. A kábel átfut egy csörlőrendszeren, ami megemeli a liftet keresztül a szűk nyíláson. A lány kézzel kinyitja a titkos ajtót az emelvény tetején, és kimászik. Gyorsan feláll, és felkészül a belépőre. Épp időben. Ugyanígy tesznek a harmadik segéddel is. Egyesek mit el nem követnek, hogy nőkhöz jussanak? Mágusunk most elméjének erejét teszteli majd előttünk. Figyeljék ezt a hétköznapi kanalat a kezében. Nézzék, ahogy gondolatait a kanálra irányítja. Varázslatos módon a kanál olvadni kezd. A szemünk láttára hajlik meg. És íme egy meghajlított kanál, kameratrükk használata nélkül. Az elme hatalma az anyag felett? Vagy mégsem? Vajon a mágus az elméjével hajlította meg a kanalat? Majd bizonyította, hogy valóban meghajlott. Nehogy elhiggyék. Íme a titok. Először is a kanál nyele nem csatlakozik a fejéhez. Mikor a mágus egyetlen kanalat mutat a kezében, valójában csak egy korábban meghajlított kanál fejét mutatja. A nyelét pedig eltakarja az ujjaival. Közben egy külön nyelet szorít a meghajlított kanál fejéhez. A törést az ujjai takarják. Ez így egyetlen kanálnak tűnik, de itt láthatjuk, hogy a kanálhoz tartozó nyelet már meghajlította, csupán elrejti előlünk. Egyre gyengébben szorítja a nyelet, ami így lassan leereszkedik, mintha meghajlana. Mikor elengedi a kanalat, hogy lássuk, meghajlott, vigyázz rá, hogy a bal kezében rejtve tartsa a külön nyelet, és a jobb kezében tartott kanálra tereli a figyelmünket. De többé már nem hajolunk meg előtte, most, hogy már tudjuk a titkát. Hamarosan a mágus felfedi a hihetetlen titkot, hogyan maradjunk életben a víz alatt 18 percig, és ne egy víztartály legyen a sírunk. Minden kiderül, mikor a nagy mágusok kulisszatitkai folytatódik. Mágusunk ezúttal megkísérli kijátszani a halált emberfeletti állóképességének próbájával. Ugyanezt a számot adta elő élő, országos tévéadásban egy utcai illúzionista, aki gyakran lóg fejjel lefelé. Élve eltemetik, és azt játsza, hogy egy nagy jégtömbbe fagyasztották. A mágus az órára és bájos kezelőjére mutat, aki az időt méri majd, amit víz alatt tölt a hatalmas tartályban. Ezt se próbálják ki, ahogy a többi veszélyes szabaduló számot sem. A mágus profi. Az utóbbi fél évben a haditengerészetnél képezték ki, hogy sikerüljön ez a műsorszám. A közelben pedig biztonsági szakemberek állnak ugrásra készen. A mágus új világrekordot próbál felállítani, a víz alatt egy levegővétellel eltöltött időrekordját. Hogy ezt elérje, megtanulta megnövelni a tüdő térfogatát és lelassítani a lélegzését egyfajta éberhibernációval. Ebben a transzszerű állapotban nem kapkod majd levegőért a víz alatt. A létrához sétál, ami a tartályt körülvevő állványhoz vezet.
2 további segéd is készen áll. Vigyáznak rá, hogy biztonságban legyen, és ha baj történne, riasztják a mentőket. A mágus mély levegőt vesz. Koncentrál, hogy lelassítsa a pulzusát és kitágítsa a tüdejét. Majd a tartályba ugrik. Önök is próbálják ki, meddig bírják levegő nélkül. A mágus nem jön majd fel az idő lejártáig. A lábait súlyokba akasztotta, amik a víz alatt tartják, még nem esik transzba. Meglátjuk, meddig bírja ebben a helyzetben. Még nem vettek levegőt? Figyeljék meg, a tartály csordultig van vízzel, és a mágus nem egy üvegfal mögött áll. Valóban fennáll a fulladás veszélye. Már majdnem 1 perc telt el. Önök közül hányan vettek már levegőt? A mágus lassan az éber hibernáció állapotába kerül. Másfél perc telt el. Ugorjunk 1 percet. A máguson enyhe pánik jelei mutatkoznak. Nehéz lehet a víz alatt hibernálódni ebben az ijesztő ruhában. Két perc, 45 másodperc. Valaki bírja még levegő nélkül? Mintha buborékok szöknének ki a maszk mögül. Az asszisztensek készen állnak, ha segítségre volna szüksége. Vajon minden rendben van? Újabb perc telt el. A mágus még víz alatt van, mélyebbre süllyed a transzban. Még több buborék szökik ki a maszkja alól. Kiakasztja a lábait, és hullaként lebeg a tartályban. Figyeljék meg, a feje és az arca még víz alatt van. Kizárt, hogy így lélegezzen. A hölgyek ellenőrzik, hogy életben van-e. Egyikük kitapintja a nyakán a pulzusát. Másikuk a hátára szorítja a kezét. Egy nyomáspontot megérintve figyeli a mágus mozdulatait. A hirtelen rángásokat vagy mozdulatokat, amelyek veszélyt jeleznének. A raktár mellett felállítottak egy mobil kórházat, ha bekövetkezne a legrosszabb. Fent a mágus asszisztensei folyamatosan figyelik a mozdulatait, a fájdalom jeleit. Egyelőre nincs szükség a mentőkre, akik a kameráktól távolabb készen állnak. A mágus a tartályban van, nincs kameratrükk, de a műsoridő miatt előreugrunk. A mágus félúton jár a siker felé. Elhagyta a 9 perces jelzést, útban a 18 perc felé. Úgy tűnik, a mély transz beválik. Ennek ellenére komoly esély van a tartós agykárosodásra, ha nem jut elég oxigén az agyába. A segédek nem látnak rá okot, hogy megtörjék a hibernációt és kihúzzák őt a vízből. Újabb perc telt el. A mágus egy izmát sem mozdítja. Reménykedjünk, hogy a lebegő hulla ezúttal nem valódi. Az ősi bűbájosok állítólag napokig képesek voltak visszatartani a lélegzetüket hasonló halálközeli állapotban. Bár a legendákban gyakran túloznak. A jelenlegi világcsúcs több mint 15 perc. Tévéadásban egy illúzionista 17 percig jutott. A maszkos mágus többet akar.
Már csupán kicsivel több mint 6 perc van hátra. A szervezetét böjtel és oxigénben gazdag környezettel edzette az elmúlt 24 órában, így segített felkészíteni testét a kimerítő mutatványra. A szíve nagyon lassan ver, éppen csak, hogy fenntartsa a levegővétel nélküli transzot. Ugorjunk újra előre. Most jutott túl a 16. percen. Elérhető közelségben a cél. El is éri? Meg sem kérdezem, hogy a nézők közül bárki is visszatartja-e még a lélegzetét. Én az 5. perc után feladtam. Persze, nekem remek mentségem van. Azért fizetnek, hogy kommentáljam az eseményt. De azt nélkülem is tudják, hogy a mágus nem mozdult. Megdermedt a vízben, az éberhibernáció során. Körbejárhatjuk a tartályt. ...17 perc. Az előző fickót már legyőzte. Lássuk, hogy meddig bírja még, ha egyáltalán élve kijut onnan. ...17,5 perc. Ne feledjék, ez folyamatos felvétel, és csak a műsor miatt vágtuk meg. Én már nem bírom sokáig. Újabb fél perc telt el. Egy teljes percet javított a rekordon. Meg lesz a 2 is? Meg sem moccan. Talán nem tudja, mennyi ideje van lent. Vagy talán már nem is lélegzik. ...18 perc, 45 másodperc. Senki nem bírhat ki ennyit. Életben van! Húzzák ki! 18 perc, 51 másodperc. Új világrekord! Csoda, hogy fel tud kapaszkodni. Minden erő elhagyta a testét. A levegő után kapkod, látszólag alig bír eszméleténél maradni. Asszisztensei tanácstalannak tűnnek, hogy segítsenek-e, mert a mágus meghagyta nekik, hogy egyedül akarja ezt véghez vinni. Kicsit imbolyog. De talpon van. Az új világrekorder. Persze csak, ha nem egy nagy trükk ez is. Hamarosan megtudhatja, hogyan élhet túl a mágus a víz alatt 18 vérfagyasztó percet. Amikor a nagy mágusok kulisszatitkai folytatódik. Láthattuk, ahogy a mágus halálos merülést hajt végre egy nagy tartályban, és 18 gyötrelmes percen keresztül visszatartja a lélegzetét. Ezzel világcsúcsot állított fel, és lemásolt egy híres illúzionistát, aki élőben élte túl a próbát. Hogyan csinálta? Az egész jóval könnyebb, mint ami ennek feltünteti. Íme a magyarázat. Az órát tartó állványba ügyesen elrejtve lapul az első titok. Egy oxigénpalack. Nem gondolták, hogy ilyen sokáig bírja levegő nélkül, ugye? A mágus a tartályba merül, és a súlyokba akasztja a lábát. Most valóban nem vesz levegőt. De kis idő múlva szüksége lesz az oxigéncsőre, ami a gallérja alatt rejtőzik. Látják? A cső a gallériából a nyaka körül egy szelephez vezet a feje mögött.
A maszk nélküli mágusok kisebb csövet használnak, ami víz alatt és az üveg mögött láthatatlan. A szám elején a cső nem csatlakozik. Akkor hogyan jut levegőhöz a palackból? A következő titkot ez a szépséges segéd rejti. A tenyere egy újabb csövet takar. A cső a ruhája alatt fut végig a karjánál le a hátán. A cseles kis ördög. A cső a palackban végződik. Amikor a lány az állványon áll, a cső egy kis párna alatt rejtőzik. Keresztül a rácson, a tartály hátulján halad lefelé, egészen le a padlóig, végül pedig a rejtett oxigénpalackra csatlakozik. Amikor a mágus felemelkedve hullaként lebegni kezd, azt jelzi a segédeknek, hogy elfogyott a levegője. A lány titokban ekkor csatlakoztatja a csövet a gallérban elrejtetthez. Amint ez megtörtént, az időt figyelő segéd titokban lenyúl és megnyitja az oxigéncsapot. Ezek után a mágus könnyedén lélegezhet a víz alatt. Nincs más dolga, mint lehajtott fejjel lebegni és rendesen lélegezni. Amikor közeledik a rekord ideje, a lány a palacknál elzárja a levegőt, ezzel jelezve a mágusnak, hogy ideje kimásznia a vízből. A közönség azt hiszi, a segédek gyorsan kisegítik a tartályból, de ebből a szögből látható, hogy a lány lecsatolja a rejtett csövet, mielőtt a kezét nyújtaná. A mágus kimászik a vízből, és drámai műsort ad elő. Játékával elhiteti, hogy levegő után kapkod kínzó megpróbáltatása végén. De az egész csak trükk volt, és mi már tudjuk a titkát. Legközelebb az állarcos mágus visszatér, hogy még többet leplezzen le a nagy mágusok kulisszatitkaiból. A magyar változatot az IQ Kábel TV megbízásából a Synchron Systems készítette.